Nagy szeretettel köszöntök mindenkit innen Rákospalota, Újpest vasútállomástól. Folytatjuk az előző videót, most már külön videóban, hiszen nagyon hosszú lett, emiatt gondoltam, hogy két részre bontom. Egyébként ugyanaz a nap van, csak ti másnapon látjátok. Itt vagyunk egyébként a busz végállomáson, ahol láthatjátok, hogy csuklós konnektók végállomásoznak, és PDB 726 NNS, PDB-s és NNS konnektók, ami a BKV-hoz tartozik. Egyébként érdekes ez a helyszín, hiszen régebben itt volt a 121-es autóbusznak a végállomása, és pont erről lesz szó a mai videóban. A 121-es buszvonallal egyébként korábban már foglalkoztunk, akkor ugye a pici, mini buszokat filmeztük, most viszont a meghosszabbított útvonalon fogjuk kipróbálni. Előtte viszont ejtsünk egy pár szót Rákospalota, Újpest vasútállomásról, tartsatok velem! Láthatjátok, hogy itt van egy komolyabb busz végállomás, ahol műszaki tárolás céljából állnak most már meg. Régebben, ahogy említettem is, a 121-es busznak volt itt a végállomása. Valamint, ha jól tudom, volt még egy buszjárat, de ebben már annyira nem vagyok biztos. Ugye Rákospalota, Újpest vasútállomás pedig ott található, láthattátok az előbb, itt ment a háttérben a KISZ, és hát gondoltam, hogy egy picit a vasútállomásról is filmezzünk, hiszen annyira nem jártuk még körbe egyik videóban sem, max felújítások kapcsán mutattam meg, vagy néhány vágóképet, amikor utaztunk Veresegyház felé, pedig megér egy misét, hogy hol tart a vasút 2024-ben, hiszen bevallom őszintén, nem most megyek be először, hanem az előbb, amikor filmeztem az évben, az előző videóban, akkor bementem mosdóba, és azok az áldatlan állapotok, úgy gondoltam, hogy érdemes bele tenni a videóba, hiszen ilyet szerintem nagyon rég, vagy nagyon kevesen láttatok. Ugye vannak itt ilyen kis boltok, mint ez a bakterház, van egy zöldséggyümölcskerekcsetés, ami nincs is nyitva, és itt a vasútállomásnak a felvétel épület. Egyébként eléggé fontos vasútállomásról van szó, hiszen rengetegen akik Újpesten vagy Egyenföldön tanulnak, jelentősebben iskolások teszik ki az utasforgalom nagy részét, hiszen itt szoktak felszállni Dunakeszi, Vác, illetve Veresegyház irányába, és amint vége van az iskolának, itt megtelnek a peronok. Ugye ez még a múltban ragadt, ez a vasútállomás, és le lehetne forgatni egy múlt századi filmet is itt. Ugye általában a 3-as vágányon mennek befelé nyugatiba az összes vonat, tehát ezt használják. Valamelyik megáll, valamelyik tovább halad. Ugye általában 4-es vágányt használja a váci személy, illetve az áthaladó zónázó vonatok, és az 5. vágányon, meg a 6. vágányon általában a veresi személy, illetve a veresi gyorsított vonatok szoktak megállni. Ugye 71-es vasútvonal használja, 4-től lefele, vagyis 3-től lefele a 2-es és 1-es vágányt pedig már semmire nem használják. Ugye, hát nem túl korszerű, látjátok, hogy ilyen betonaljakból épül fel valójában maga a peron, ez van leaszfaltozva. Mint van ez a Rozoga híd, ami annól többször is benne volt a hírekben, hogy nem túl biztonságos, és hát könnyen le lehet zuhanni róla, de azért ezt mindjárt leellenőrizzük, hogy azért ne szitkozódjak itt. És a felvételi épületnél van egy ilyen lottózó, meg bolt egyben, van egy ilyen esőbeálló, itt várakoznak az utasok. Na, jön is egy mozdony, egy púpos, azt hiszem ez a púpos, igen, Kárpát vasút, 439 015-ös, elmegy arra, és villog a sárga fény. Lehet, hogy ide rá fog állni ezekre a tehervagonokra. Ugye ez általában 7-es, 8-as vágányon szokták itt tárolni, és hát emlékszem, hogy gyerekkoromban is sose használtuk ezt a feljárót Rákospalota felől, hanem mindig ugye itt jöttünk át, és állandóan elállta az utat, tehát itt meg kellett kerülni ezt a hosszú szerelvényt. Ugyan a hölgy is mindjárt kitalálja, hogy fog elmenni, hát ő is meg fogja ezt kerülni. Ez egy kellemetlenség, de hát senki nem használja ezt a feljárót, mert
mondom, nem túl biztonságos, de be is mutatom neki. Hát azért mondom, nem túl a legbiztonságosabb, hiszen rezeg valamelyik léc, tehát azért nincsen jól leszötyegecselve mindenhol. Amik itt megvannak a szegecsek, de hát nézzétek már, igen rozsdásak, azért ezt se most cserélték. Szerencsére olyan, mintha valamit mókoltak volna azért rajta. Ugye így néz ki a feljáró. Inkább videóklippek forgatásakor szokták ezt használni, nem pedig hátkelésre az emberek. Hiszen azért itt nem érzi magát senki biztonságban, főleg, hogy alatta van a 25 kV-os feszültség. De ugye itt mégis megtették a óvi intézkedést, hogy ne legyen baj az embernek. De azért látjuk, hogy ez nem a legmodernebb vasútállomások közé tartozik, és már nagyon régóta revesgetik ennek a felújítását. Ugye, amíg még itt laktam, voltak olyan tervek is, hogy az egész, hoppá, én ijedtem meg, gyerekek. Az egész vasútállomást visszafelé, ott a átjáró magasság, vagy felüljáró alá tennék, és így lehetne busz megállót is létrehozni itt a feljárón. Ez nem is állt meg. Praha, hlavní nádraží, ne! Gyerekek, flörtel Prágába? Szó szerint az volt ráírva, hogy Praha, hlavní nádraží. Hí, gyerekek, azért még egy hungári Eurocity-vel se túl kényelmes ez a 7 óra vonatozás, nem hogy egy Flirten, ahol gyakorlatilag semmilyen szolgáltatás nincs. Szóval volt egy olyan terv, hogy oda rakják a vasútállomást, de aztán lemondtak róla, és arról döntöttek, hogy itt fog maradni, viszont itt akkor kiépítik idáig a metrót, és egy közös megállója lesz a vasútnak. És akkor bemegyünk a felvétel épületbe, és megmutatom, milyen áldatlan állapotok vannak. Úgyhogy itt a MÁV-nak az egykori kiírás, hogy 50 megújuló vasútállomás helyett lehetne azt is alkalmazni, hogy 50 lerohadó vasútállomás, mert szó szerint ez jellemző például Rákospalota, Újpestre is. Hát ahogy bejövünk itt a főbejáraton, láthatjátok, itt van 2 jegyautomata, egyébként van jegypénztár, szerencsére van egy hölgy bent, és hát konkrétan ezek a 1000 éves sárga kockakövek, meg ez a töménytelen húgy és kakiszag, ami jellemzi itt a várótermet. Legalább a végén van egy összegrafitizett kuka. És itt van a pasi mosdó, ami látjátok le is van zárva, de így sem túl bizalomgerjesztő. Úgyhogy ha valakinek pisilnie kell, ide a női mosdóba kell bemenni. Nem hiszem, hogy most itt benne lenne egy hölgy, úgyhogy azért merek bejönni, mert ilyen állapotok között még egy pasi sem szívesen pisilálva, nem hogy egy nő leüljön ide. Látjátok, van egy villanykörte, az legalább egy némi fényt ad. Itt megismerkedhetünk valami túlvilági ismeretlen szöveggel. És hát gyerekek, így néz ki 2024-ben Magyarországon egy vasútállomásnak a WC-je. Elképesztő. Tényleg, de legalább nézzétek meg, vadonatúj a WC kefe. Az legalább egy pozitív hír. Lehúzni nem tudom, hogy húzzátok le, zsinór van hozzá, csak azért nem szívesen fogdosná meg az ember ezt. Legalább csaptelep is van, ha már szappan nincs kihelyezve. Illetve hát innen még a WC fedele is hiányzik, ez a 2 klotyó van, még egy vodkás üveg is van ott a tetején. Elképesztő. Ki lehet cserélve a zsinór, de hát azért ez se szívesen húzkodna az ember. Bezárni konkrétan a mosdót nem lehet. Vagy be lehet, bocsánat. Vagy foly. Na itt fúj. Ezért bocsánat, nem fogdasnám meg kézzel. Azért a kukkolóknak is adtak helyet, hogy aki kukkolni szeretné a hölgyeket pisilés közben, az be tudjon itt bámulni. Tehát tök fölösleges ez az ajtó, hiszen konkrétan mindent lehet onnan látni. Ezt nézzétek meg. Még oda is rajzolták a nyilat, hogy ott kukkolt. Na hát azért ez elképesztő, hogy Magyarországon itt tartunk 2024-ben, itt meg egy lezárt ajtó. Legalább a szellőzés biztosított, hiszen az ablakot nem lehet becsukni normálisan. Irdatlan állapotok vannak itt, és borzasztó. Tehát köszönjük szépen a közlekedési miniszternek, hogy ennyire foglalkozik itt. És egyébként Budapesten vagyunk, tehát
nem is azt mondom, hogy egy kisebb faluban. Elképesztő, hogy Magyarországon 2024-ben ilyen vasútállomások vannak, főleg itt Budapesten, tehát hihetetlen, az ember nem szívesen tölt el itt 5 percnél több időt. Van bent egyébként váróterem, ki van rakva 2 ilyen, nem tudom, ilyen utcai pad, ahova le lehet ülni, hogyha... De egyébként arra, hogy ha fáztok, arra nem jó, hiszen ugyanolyan hideg van bent, mint itt kint az utcán. Annyi, hogy nem másztok, mivel van tető a fejetek fölött, meg látjátok a kijelző, hogy mikor jön a vonat. Úgyhogy eláll a lélegzetem, és nincsenek szavaim ehhez. Megyünk, és kipróbáljuk a 121-es buszt. És most megyünk át arra a részre a villamossal, ahol egykor a 3-as metró felszíni szakaszát tervezték. Ugye meg is fogjátok látni, ugye itt a betonfalakból sejtetődik, valamint ugye itt a magas vágányokból, ahol nincsenek talpfák, hanem úgy van lerögzítve, mint a metrónál, sűrűbben ide a betontalajra. És ugye itt az atlétikai stadion a metrónál nem is létezett volna, ezt utólag, akkor a villamost kialakították, akkor tervezték ide, hogy azért egy ilyen villamos távolságon belül legyen. És itt vagyunk az Óceánárok utcánál, buszvégállomásnál, és ugye foglalkoztunk már a témával, hogy átalakították Káposztás megye közlekedését, és megvolt a saját személyes véleményem például a 296-os busz átszervezésével is, és a 196-os autóbuszt is kipróbáltuk már hosszabbított útvonalon. Látjátok, hogy nincs sok utas, talán az első utas, aki most felszáll a buszra, mert én belátok, és hát nem látok túl sok utazni vágyót. Mi pedig a 121-essel fog ma foglalkozni, és meg fogjuk nézni, azon sem ül senki, hogy egyébként mennyire van kihasználva, hiszen a 121-es vette át a 296-os busz helyét a Fóti úton, tehát hogyha a Fóti út felé akartok közlekedni, akkor a 121-es buszt ajánlják. Na, itt ülünk már a 121-es buszon, egyébként egyedüli utas vagyok a Solaris Urbino 10-esen. Nagyon aranyos az a busz, még sosem utaztam vele, mindig csak videóztam, úgyhogy túl sok utasra nem számítunk, és hát a buszsofőr is mondta, hogy nyugodtan még töltsem ki az időmet, hiszen van még majdnem 10 perc az indulásig, úgyhogy miattam bekapcsolták itt a motort, hogy utazhassak vele. Hát nem tudom, mennyire érte meg, egyébként a 196-os autóbusz is, amint mondtam, nem csak egy utas volt, úgyhogy tévedtem, 3 utas volt, pontosan amikor elindult, plusz egy gyermek. Egyébként tök király ez a 4-es ülés is, hiszen itt elfér egy testesebb utas is, mert van itt egy szélesebb, ugye van egy ilyen szimpla, és itt hátul van egy ilyen 3-as ülés is az ajtó helyén, úgyhogy nagyon aranyos az a busz. Elindultunk, és úgy néz ki, hogy én vagyok az egyedüli utas jelenleg. Kíváncsi leszek, hogy a Fóti úton, vagy máshol hányan fognak felszállni, úgyhogy számolni fogom őket a végállomásig. Egyébként aranyos az a minibusz. Nekem semmi bajom vele. Eddig 0 utasunk van, most jön a művelődési központ. Itt talán több diákra számíthatunk, mert itt van egy gimnázium nem messze. Kíváncsi leszek, de szerintem sokan a 20 erre várnak. Na, tévedtem, a művelődés központnál felszállt 2 diák, itt Erdősor útnál további 4 ember, összesen 6. Így 7-en vagyunk a buszon, de még így sincs fel annyira kihasználva. Viszont sokkal könnyebb volt besorolni a kanyarodó sávba a művelődés központnál, mint a csuklós 20-vel, hiszen sokkal mobilisabb ez a jármű. De haladunk szépen a Fóti út felé, és lehet, hogy még hátulról is filmezni fogok. Iglói utca. De itt már többen állnak a megállóba, kíváncsi vagyok. 4-en biztos felszállnak. 2-en leszálltak, de őket már beleszámoltuk. Felszálltak, bocsánat, 3-an, úgyhogy összesen eddig 10 használtuk.
tovább. Pajtás utcát is kihagytuk, és most fogunk lekanyarodni szépen a Szilágyi útra. Ott a másik 121-es Káposztásmegyer irányába, és talán többen le fognak szállni a vasút miatt. Balra kanyarodunk, és itt fogunk majd rátérni a 14-es villamos vonalra. Elmegyünk a Tarzan Park mellett, ami egykor a napközis tábor volt, ide jártam még én is. Sajnos úgy gondolták, hogy államilag minek tartsanak fönt ilyeneket, amikor pénzért is lehet a gyereket szórakoztatni. Igen, tök jó innen a hátsó ablakból kinézni, tetszik ez a minibusz. Nézd mögöttünk a kiállás, hogy ki ez a hülye, aki videózik hátrafelé. Közben szép lassan rázumbol az ablakra. Ment egy utasokat nem szállító csuklós busz, és mindjárt ott vagyunk Rákospalota, Újpest vasútállomásnál, onnan elindultunk. Leszállni nem szálltak le, csak egy ember szállt föl, így 11 idáig az utasok száma. Velem együtt számolva, mert én is utas vagyok. Innen indultunk az előbb. Ugye, itt volt a egykori végállomás tőlem balra, onnan kezdtük is a videózást, és innentől már a régi útvonalon megy Víztorony felé, illetve ugye hátul majd a Tél utcán keresztül Újpest városkapuig. Ugye itt is felújították a kereszteződést, ez se így nézett ki régen. Na és itt megkerüljük szépen a víztornyot, és a Stop Shopnál fog megállni. Ez mindig is ilyen járat volt, hiszen szabályosan nem tudott volna a felüljáró hídfője miatt haladni, viszont plusz egy megállót be tud iktatni és felszedni embereket. Ugye egy nagyobb busz nem férne el, úgyhogy ezért is jó a midi busz, de egyébként is a forgalom nem indokolná, hogy nagyobb jármű közlekedjen errefelé. 11 utas miatt simán elférünk. Rengetegen leszálltak, és egy utas szállt föl 12 idáig. Ha jól láttam, akkor a Fóti út és Víztorony között használják leginkább ezt a buszt. Most jöttünk át a Pozsonyi utcánál, a 14-es villamos, és már mindjárt a végállomás felé közeledünk, összesen eddig 14 utas velem együtt. Egyébként nem annyian vagyunk rajta, nyilván ugye cserélődtek itt a utasok, különböző szakaszokon közlekedtek, vagyunk fent vagy 5-en kb. És megérkeztünk Újpest városkapuhoz, úgyhogy összeszámoltam, összesen 14 utas volt velem együtt számolva, tehát 14-en utaztunk a 121-es buszvonalon Szilaspataktól ide Újpest városkapu felé. Egyébként visszafele már többen felszálltak, tehát nem álltam azt, hogy felesleges az a buszjárat, sőt nagyon jól beköti Újpest városkaput a Káposztásmegyerre, tehát nem kell kényszeresen átszállni, vagy nem kell tovább menni Újpest központig, hogy aztán a 14-es villamost igénybe vegyétek, meg itt a kisebb lakótelepi utcákat is, hogy mondjam, kiszolgálja, tehát nem akartam szót ismételni. Viszont én ezt nem tartom jónak, hogy emiatt a 296-os buszt visszafejlesztették, hiszen a 296-osnak nagyon is volt értelme a Fóti úton. Én igazából emiatt vagyok pipa, hogy a 296-os buszt visszafejlesztették, a 196-os buszt pedig úgy fejlesztették, hogy egyébként meg indokolatlan, mert ez úgy majdnem elcsapnak engem, pedig járdán vagyok, na mindegy. Szóval vissza
fejlesztették, annak ellenére, hogy ennek lett volna értelme. A 196-osnak pedig annyira nincs, hiszen nincsen elegendő utas, aki Káposztás megyere menne a Fóti úttól, és ezt kipróbáltuk, sőt most is megnéztem, tehát bármikor megnézhetem, akkor sem lesz több utas rajta. Én remélem tetszett nektek ez a videó így ebben a formában, írjátok le a véleményeteket a vasútállomással, illetve itt a Káposztás megyeri buszfejlesztéssel kapcsolatosan. Én azt írnám, hogyha én lennék a kommentelő, hogy valaki összefirkálta a térképet és azt hitte, hogy ez mennyire jó lesz itt az újpestieknek. Életében nem közlekedett még itt szerintem, úgyhogy jó lenne, hogyha visszaállítanák a 296-os buszt. Én pedig innen megköszönöm a figyelmet, iratkozzatok fel a csatornára, és találkozunk legközelebb is. Sziasztok!